Ahhoz, hogy így jó vendéglátásról tudjunk beszélni, nagyon fontos egy kapcsolatrendszernek a kiépítése. Ugyebár a gasztronómiában az egyik legfontosabb dolog az a jó nyersanyag. A nyersanyaghoz értelemszerűen jó termelők kellenek. Magyarországon nagyon sok jó nyersanyag található. Kisebb utánjárással az ember azért fel tud építeni egy olyan gasztronómiai szortimentet, ami egész évben végig tudja kísérni akár az étlapját. Egyre több séf, illetve vendéglátó egység is felismeri azt, hogy a környezetében lévő nyersanyagokat könnyebben be tudja szerezni. A vendégek is sokkal jobban érdeklődnek és sokkal jobban igénylik azokat a nyersanyagokat, amelyek a környezetükben található. Régi szülők, nagyszülők idejében, tehát mit tudom én, egy vagy két generációval visszatekintünk, akkor azért mindenki tudta, hogy mi mire való, mi mikor terem, milyen fajtákat kell telepíteni, és megvoltak mindig ezek a régi hagyományos magyar fajták, amik nagyon jól működtek. Mint hogyha ezt a tudást így nem örököltük volna át. Van egy ilyen mostanában elég sokat elhangzó szó, a fenntarthatóság, és ebben szerintem nagyon-nagyon nagy szerepe van annak, hogy ahhoz, hogy egy étterem fenntartható legyen, ahhoz tök jó, hogyha el tudunk tartani X családot még, vagy csak be tudunk segíteni az ő háztartásukba, az ő vállalkozásukba. Mi a kis csökétteremben itt nagyon figyelünk arra, hogy az alapanyagokat, amiket felhasználunk, lehetőleg minél közelebbről szerezzük be. Ezáltal meg tudjuk mutatni a mi térségünket, hogy abból főzünk, amit itt találunk helyben. Nálunk itt a Pajtában egy nagyon természetközeli, szezonális és regionális konyhát igyekszünk megvalósítani. Ebből a szempontból úgy gondolom, hogy ez egy igazi kincs és a szakmának a szép része, amikor bizonyos zöldségeket, mikrozöldeket, virágokat, fűszernövényeket meg tud az ember saját magának termelni, és ez hozzátartozik az, hogy rengeteg vadon növő alapanyagot használunk, illetve gyűjtögetünk szezonálisan közösen a csapattal. A Pajtának 10, nekem meg 5 év távlatában eljutottunk odáig, hogy gyakorlatilag 50 kilométeren belülről be tudunk szerezni minden zöldséget, gyümölcsöt, húst. Ilyen szempontból nagyon gazdag maga az őrség, mind alapanyag szempontjából, mind gasztronómia szempontjából, mind kulturális szempontból, úgyhogy igyekszünk ezt maximálisan és a lehető legnagyobb tisztelettel használni. Egész sokan foglalkoznak feldolgozással, akár vadfeldolgozás, akár erdei gomba, akár sajtkészítés. Ezáltal ezek mind ráhatással vannak az étlapunkra. A jó nyersanyagaink megvannak, megkeressük hozzá a megfelelő technológiát, és ebből épül fel az étlapunk. Mi előtérbe helyezzük az egri borászatokat az étteremben. Próbálunk ezekhez megfelelő ételeket ajánlani, mert hogy valaki először bort választ, ahhoz adunk ételt, ahhoz próbálunk ételt ajánlani. Ha valaki meg ételt választ, akkor ahhoz keresünk. Úgyhogy ez egy oda-vissza játszó dolog. Az egri borok azért mostanában szerintem olyan minőséget produkálnak, amelyekhez nekünk is föl kell kötni úgymond a gatyánkat, és oda tenni magunkat, hogy olyan ételeket produkáljunk hozzá. A vendégek számára egyre fontosabb az, hogy lokálisan állítsák elő azt az alapanyagot, amiből mi ételt készítünk. Ennek azért van nagyon nagy jelentősége, hiszen amikor valaki ide érkezik hozzánk, akkor szeretné megkóstolni azt, ami itt terem, ami itt szezonálisan terem, hogy milyen annak az íze, összehasonlítva azzal esetleg, amit otthon megtapasztalt. 2-3 éve megtaláltuk azokat a termelőket, akik nekünk termelnek itt a faluban. Mi ez alapján a szívügyünknek tekintjük azt, hogy az Almalomban a helyit képviseljük. Nagyon nagy megtiszteltetés volt számunkra, hogy ezért a nagyon sok erőfeszítésért megkaptuk a zöld Michelin csillagot, ami pont, hogy ennek a fenntarthatóságot díjazta, és ezért egy igazán boldog hely vagyunk mi itt most az Engő lábánál. Törekszünk arra, hogy legyen regionális termék a étlapon, de nem minden áron. Szerintem a legfontosabb az, hogy minőséget tudjunk adni. Ha ez megoldható a helyi alapanyagból, akkor abból fogjuk megoldani. Ha nem megoldható, akkor keresünk alternatívát rá. A nemzetközi és a hazai alapanyagnak a összemosása, azt gondolom, hogy még most kezd a mezőgazdaság olyan szintre felnőni, hogy egyre nagyobb részt tud kiharapni ebből a térből. Úgyhogy nekünk ebbe kell bele nőnünk, ebbe kell civilizálódnunk abban, hogy ezt hogy tudjuk kettőt egymással ötvözni. Úgyhogy ebből szeretnénk afelé elmenni, hogy ez minél jobban a magyar alapanyag felé tolódjon el. Minél jobban tudunk kiváltani dolgokat, alapanyagokat, akár húsról beszélünk, akár terményekről, annál erősebb lesz a magyar gasztronómia, hiszen ez a legfontosabb, hogy a magyar gasztronómia erősödjön.
hellohungary.hu. Hello új élmények!